Olvasd meg Mózes második törvényét. Az Úr így szólt Mózeshez és Áronhoz Egyiptomban. Ez a hónap legyen számotokra a kezdő hónap. Ez legyen az év első hónapja. Hirdessétek ki Izrael egész közösségének. A hónap tizedik napján mindenki szerezzen egy bárányt családonként, egy bárányt házonként. De ha a család kicsi egy bárányhoz, akkor a személyek számának megfelelően a szomszédos családdal együtt vegyen egyet. Aszerint számoljátok a meghívottakat, hogy ki mennyit eszik. Az állat legyen hibátlan, hím és egyéves. Vehettek bárányt vagy kecskét. Tartsátok a hónap 14. napjáig. Akkor Izrael közösségének egész gyülekezete este felé vágja le. Vegyenek a véréből, és kenjenek belőle annak a háznak a két ajtófélfájára és szemöldökfájára, amelyben elküldték. A húsát tűzön megsütve még akkor éjszaka egyék meg. Kovásztalan kenyérrel és keserű salátával fogyasszák. Így fogyasszátok. Legyen a derekatok felövezve, sarú a lábatokon, bot a kezetekben. Sietve egyétek, mert ez az Úr átvonulása. Én végigvonulok azon az éjszakán Egyiptomon, és megölök minden elsőszülöttet Egyiptomban. Embert és állatot, s ítéletet tartok Egyiptom minden istene fölött. Én az Úr. A vért használjátok annak a háznak a megjelölésére, amelyben laktok. Ha látom a vért, kihagylak benneteket. Titeket nem ér a megsemmisítő csapás, amelyen Egyiptomot megverem. Ez a nap legyen számotokra emléknap, és üljétek meg úgy, mint az Úr ünnepét. Nemzedékről nemzedékre tegyétek meg ünnepnapnak mindörökre. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Az áldás kenyhe a mennyet nekünk ott áll, Krisztus vérében részesíts minket. Az áldás kenyhe a mennyet nekünk ott áll, Krisztus vérében részesíts minket. Az Úrnak mit adhatni, mindazért, amit néken adott, veszed a üdvösség kegyét, és az Úr nevét hívom segítségül. Az áldás kegye, amelyet nekünk adtál, Krisztus élen részesít minket. Drága dolog az Úr színe előtt, szentjei dicső halála. Szolgált vagyom rokni, szolgálat gyermekem, bilincseimet széjjel törtem. Az áldás kenyér, amelyet nekünk adtál, Krisztus élen részesít minket. Bemutatom néked a dicséret áldozatát, és az Úr nevét hívom segítségül. Megadom az Úrnak, amit fogadtam, egész népének színe előtt. Az áldás kenyér, amelyet nekünk adtál, Krisztus élen részesít minket. Szent lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, én az Úrtól kaptam, amit közöltem is veletek,
Urunk Jézus azon az éjszakán, amikor elárulták, fogta a kenyeret, hálát adott, megtörte és így szólt. Vegyétek és egyétek, ez az én testem, amely értetek adatik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. A vacsora után ugyanígy fogta a kelyhet is, és így szólt. Ez a kehely az új szövetség kelyhe az én véremben. Valahányszor isztok belőle, tegyétek ezt az én emlékezetemre. Amikor ugyanis e kenyeret eszitek, és e kehelyből isztok, az Úr halálát hirdetitek, amíg el nem jön. Ez az Isten igéje. Áldunk téged, Krisztus, örök dicsőségében. Áldunk téged, Krisztus, örök dicsőségében. Jézus mondja, új parancsot adott nektek, szeressétek egymást, ahogy én szeretlek titeket. Az Úr legyen veletek, és a veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Húsvét ünnepe előtt történt. Jézus tudta, hogy elérkezett az óra, amikor ebből a világból vissza kell térnie az Atyához. Mivel szerette övéit, akik a világban voltak, még egy végső jelét adta szeretetének. Vacsora közben történt, amikor a sátán már fölébresztette Júdásnak, Karióti Simon fiának szívében a gondolatot, hogy elárulja őt. Jézus tudta, hogy az Atya mindent a kezébe adott, s hogy Istentől jött és Istenhez tér vissza. Fölkelt tehát a vacsora mellől, letette felső ruháját, fogott egy vászon kendőt és a derekára kötötte. Azután vizet öntött egy mosdótálba, és mosni kezdte tanítványainak a lábát, majd a derekára kötött kendővel meg is törölte. Amikor Simon Péterhez ért, az így szólt. Uram, te akarod megmosni az én lábamat? Jézus így felelt. Most még nem érted, mit teszek, de később majd megérted. De Péter tiltakozott. Az én lábamat ugyan meg nem mosod soha. Jézus azt felelte, ha nem mosnak meg, nem lesz semmi közön hozzá. Erre Péter így szólt, Uram, akkor ne csak a lábamat, hanem a fejemet és a kezemet is. Jézus azonban kijelentette, aki megmosdott, annak csak a lábát kell megmosni, és egészen tiszta lesz. Ti tiszták vagytok, de nem mindnyájan. Tudta ugyanis, hogy egyikük elárulja, azért mondotta, nem vagytok mindnyájan tiszták. Miután megmosta lábukat, fölvette felső ruháját, újra asztalhoz ült, és így szólt hozzájuk. Megértettétek-e, hogy mit tettem veletek? Ti mesternek és úrnak hívtok engem, és jól teszitek, mert az vagyok. Ha tehát én az Úr és Mester megmostam lábatokat, nektek is meg kell mosnotok egymás lábát. Példát adtam nektek, hogy amint én tettem, ti is úgy tegyetek. Ezek az evangélium igény. Áldunk téged, Krisztus!
Kedves testvérek, ezen a mai estén nagyon sokféle gondolat, nagyon sokféle megközelítése lehet az ünnep nagy csütörtök titkának. A mai olvasmány mindmáig a zsidó nép legnagyobb ünnepére emlékezik, az Egyiptomból való szabadulás ünnepére. A zsidó testvéreink mind a mai napig legnagyobb ünnepükként ezt élik meg, a pászka vacsorát, széder este, sokféle elnevezése van, amikor a legnagyobb szabadulást élte meg az ő népük, ami egyben egy másik hatalmas népnek, Egyiptom népének a nagy büntetésével járt együtt. A mi szívünk meg a mi agyunk most arra jár, hogy minden nap remélem azért imádkozunk, hogy az egész emberiség megszabaduljon ettől a világjárványtól. Minden szentmise, minden egyéni imádságunk elengedhetetlen része, hogy imádkozunk a betegekért, imádkozunk a helytálló orvosokért, nővérekért, de mindenek fölött imádkozunk azért, hogy az egész emberiség szabaduljon meg ettől a világ járványtól. Hogy a családok ne féljenek, ne szorongjon senki a betegség közelsége miatt. Gyógyuljanak meg a betegek, egészségesen lássák azt a rokont, családtagot, ismerős, akinek a betegsége kapcsán most félnek, rettegnek a hozzátartozó. Szabadulás, Isten szabadító ereje. Már oda hamar eljuthatunk, ahová eljutott az ószövetségi zsidó nép, hogy az égbe kiáltott, Mózesnek ezt mondja a Jóisten, fölhatolt hozzám a te néped sanyarúságának kiáltása. Hát sok ember ajkáról, szívéből fölemelkedik Istenhez ma is, sok ember imádsága, hogy szabadítson meg bennünket ettől a világjárványtól. De azért nem feledhetjük el, hogy a Jóisten, amikor megszabadít egy ártatlanul szenvedő népet, akkor egy másik népet, akinek gőgje szívtelensége is az égig hatol, azt meg erősen megbünteti. Nem érdemes belemennünk, hiszen senki sem tudja ennek az igazi természet fölötti okát, hogy hol vannak itt az ártatlan szenvedő népek, és hol vannak a bűnösségük jutalmát elvevő népek. Ezt döntse el a Jóisten, mert ő biztosan igazságos döntést hoz. A mi dolgunk az most is, és valószínűleg még sok héten áll, hogy imádkozzunk a Jóistenhez, és kérjük a járványtól, a betegségektől megszabadító szeretetét. Ünnepeljük ma este az Eukarisztiát, az oltári szentség alapítását, ahol Magyarország ebben az esztendőben éppen az eukarisztikus kongresszusra készül, hogy egy világ összes országából jövő vendégeinkkel együtt leborulhassunk az eukarisztia előtt. Az előtt, aki előtt egyedül érdemes, egyedül van okunk a földre borulni az örökkévaló Isten egyszülött fiának szentsége előtt. Ezt ünnepeljük, ezt a hatalmas ajándékot, ezt a mélységes titkot ebben a mai estében, az oltári szentség ajándékozásának
az isteni szeretetét. És amikor a mai szentmisében magunkhoz vesszük az Úr Jézus Krisztus, gondoljunk arra, hogy ugyanúgy mi is együtt ünnepeljük vele az utolsó vacsora szent emlékét, aminek nagyon fontos része van a közösség. És ezért örülök, hogy itt vagytok, hogy van közösség ebben a templomban. Itt van Bence atya, a paptestvérem, akivel együtt ünnepelhetjük meghívásunk, felbecsülhetek a ajándékát, és azt, hogy együtt ünnepelhetjük vele az Eucharisztia szentségének az alapítását. Eddig én csak azt hallottam 40 éve, mióta pap vagyok, hogy milyen fontos a közösség, és a nem szabad szentmisébe mutatni közösség nélkül. Kicsit most értelmenül hallom, hogy közösség nélkül mutassunk be szentmiséget. Azt is értelmenül hallom, hogy Ferenc pápa sokszor emlegette, hogy a pásztornak, vagyis a papnak, annak nyári szaga kell, hogy legyen. Nagyon örülök annak, hogy nekem meg Ferenc nyári szaga lehet. Biztonságra tartja az életet.
személyek között a betegségről, a bajról, hogy az a Jézus Krisztus nyújtja a kezét, kicsinyítő, de miért kételked el? Hát, mi is nyújtsuk a kezünket az Úr Jézus Krisztusról, nem koronavírustól, hanem nagyon nagy szeretetet, ha megfogjuk az ő kezét. Amen. Isten.